jók azért, mert mondta valami hülyen. Hát te hülyen. Hát ne engem, te surmó! Hát kicsodád? Hát arról volt, hogy fényképtem. Bemutattam az RTL Klubnak, Pumukli, Magyar Hangi Magyarország. Megkaphatod. Fiatalember, mit üzen az utókornak? Bekaphatja a kamerás. Homár Jenő barátunkat hallották. Legileg 2003 a súlyozás miatt itt már van krovafej, gólom benne. Beépített krovafej. Egy vagy menet közben meg tudják szerelni a pilóták a gépen. Hát de közöttes, hogy nem volt egy gólom otthon. Jézus. 240 grammos, meg alá. Ez csak így itt van? És a loopingnál ez mit fog csinálni? Nem looping. De hogy nem? Hogyne? Orsó? Háton repülésnél mit fog csinálni Pumukli? Nehogy ráessen a pilóta lábára, hallod? Azt nem bír majd leszállni. Az a kesztyűtartó. Az a kesztyűtartó. Azt a becsárják. Hát gyerekek, Pupum azért tud valamit a gépépítésről. Bármilyen hihetetlen. Ennyi gyerekek, ha valakinek nincs nője, akkor ilyet tud reszelni egy pár perc alatt. Pumpum, fogd már magad elé még egy kicsit, hallod? Pumpum, fogd már magad elé még egy kicsit. Ahó. Húshajába ég a szél. Fülében ott a szenvedély. Pumi, fogd már magad elé még egy kicsit, ekkora. Most komolyan. De most komolyan. Irke, emeljed már föl, mutasd meg mekkora a gép, aztán még nem látszik. Hát így magad elé tudod, csak elé törni a szárnyat. Mutassunk valami állatot, mit tudod? Na nézzük, lányok, fölrakom a fórumra. Hát figyelj, Pumi, az leginkább tudod minek lenne jó, csiklónak. Na nézzük, ja, vigyázz a szárnyára. Azt a kurva élet, mekkora. Nem fér bele, csak állítom, mutatom. Mutatom, csak állítva fér bele. Azt a kurva élet. Nem rossz a gép. Attrakció! Pra-pa-pa-pa! Beszarok, ecsém! Nem hiszem el! Pumukli második géposztálya és repül. Leszállás a nagyvassal. Jézus a világ. Öregem! Ne nyújj bele! Ne nyújj bele! Ez igen! Papám! Beszarás! Hát öcsém, nem hittem volna. Ez hihetetlen. Pumpum megint alkotott. Ugye a méretekkel próbálja kompenzálni, amit lehet, de az igazi nagy tudású az Mr. Csirke volt. Lerakta erre a 10 centis, betonra lerakta, öcsém, hihetetlen. 10x10 centis beton darabra lerakta. Mondj valamit a repülés után. Ja. Púzus, gyorsan egy vérnyomásmérőt, Pumi, el vagy fehéredve, hallod? Nehogy dobj egy hátasit nekem. Várjál, Pumi, várjál! Meg mit csinálni? Nem az a baj, várjál most. Szánta babám a kerepesi határon. Fából van a villanyele, nem másból. Bekaphatod a répámat, sejhaj héjas túl.